Sziasztok! Végre elindul a vágószerkezet építése, ugyanis elkészültek a láng- és lézervágott alkatrészek. A tengely készítésére csak az első kép utal, ugyanis erről videó nem készült. A hangsúly a két csúcs közötti megmunkáláson van Eszterga szívvel. A tárcsa furatai CNC marógépen kerültek kiigazításra Peti barátom által, illetve a Hardox kések is ott nyertek végső formát. A CNC lángvágó kis furatoknak a helyét is fel tudja jelölni, így az otthon is pontosan elkészíthető. Mi a furatokat kimunkáltuk CNC maron, de a meneteket sajnos nem tudtuk elkészíteni, mert erre nem volt felszerszámozva, így maradt a kézi módszer. A tengely két oldalról hegesztéssel csatlakozik a tárcsához. Ezzel egy hibát is vétettem, a tárcsát ugyanis úgy terveztem, hogy az esztergám mindkét oldalát merőlegesre simítom, javítva az egyenetlenségeit. Ez a lépés azonban kimaradt és készre hegesztettem a lapátokat is, így már az esztergám nem fordult el. Az ilyen vastag acéllemezek azonban messze nem síklapúak önmagukban is jelentős ferdességgel rendelkeznek, még a lángvágás nélkül is. Ez a hiba a forgórész kiegyensúlyozásánál bosszulta meg magát. A kiegyensúlyozáshoz egy két oldalon csapágyazott kiegyensúlyozó keretet készítettem, melyet gépbeállító vízmértékkel ki is szinteztem. A módszer lényege, hogy akármilyen szögben megállítva a forgórészt, a nehezebb fele alulra fog fordulni, így az alját megjelölve onnan anyagot kell eltávolítani, ilyen esetben fúróval. Ezt addig kell ismételni, amíg legalább 90 fokonként megállítva egyik esetben sem történik elfordulás. Itt az utolsó felvételeken már majdnem jó is a kiegyensúlyozottság. Miután elkészült egy újabb adag lézervágott és hajlított lemezalkatrész, elkezdődhet a ház hegesztése. Itt szintén figyelni kell, hogy a lemezek merre domborodnak összeállításkor, nehogy a domborulat a forgórészekkel összeakadjon később. A hegesztés szakaszosan történik kívül is belül is, hogy a hőterhelést és a hőfeszültséget minél jobban eloszlassam, és minimalizáljam az alkatrészek deformációját.
Miután a ház alsó és felső része elkészült, újabb adag lézervágott lemezből készülhet a kidobócső és majd később az etetőnyílás is. A kidobócső leszerelhetőre készül, hogy tárolásnál kisebb helyet foglaljon az egység. Most 2 ponton a házhoz hegesztettem, hogy könnyebb legyen összeállítani. A lapok illesztésénél az elkészült házhoz igazodok, így belül nem lesz forgás számára akadály működés közben. Végül a csatlakozó fülek kerülnek elhelyezésre, mellyel a vágószerkezet a homaró testére fog csatlakozni, ezek a homaró adapter felfogatási pontjaival egybeesnek. Itt a megfelelő illeszkedés érdekében az egész szerkezetet a homaróval összeállítottam, ahogy a képen látható, és a füleket helyben hegesztettem a vágószerkezet házára 1-2 pontban, majd itt szétszedve hegesztettem készre. A mai videóban ennyit terveztem, hamarosan folytatódik az építés. Köszönöm a figyelmet!